Sziasztok srácok! A mai videóban a Chapter 5 Season 1-es gyors talpalót egy gyors talpalót szeretnék nektek csinálni. Chapter 5 Season 1-ben, kicsit késve, de nem baj. Kezdjünk is be. A Chapter 5 Season 1-ben mi az első dolog, ami nektek személybe tűnt? A movement. A movementen egyébként pont ma változtattak, pontosan december 19-én. Én úgy akkor veszem fel ezt a videót, ekkor változtatok is rajta. A season elején egy nagyon ilyen érdekes új mozgás érkezett be, amit lehetett fixálni, de mindegy. Ugye úgy gondoltam, hogy bemutatom ezt a fixálási módszert, de mivel ma kijött ez a úgynevezett update plusz hozzá, ezért inkább nem, hanem elmondom, hogy mik vannak még. A weapon attachmentek, amik annyit tudnak, hogy a fegyverekre tudsz különböző dolgokat felrakni, mint például tál, na várjatok, te tudsz rárakni tárt, szkópot, ugye tárt, szkópot, mi ennek a neve? Szopresszort, ugye ami hangtompító, tudsz még rárakni ezek mellett ilyen fogókat alulra a fegyver alá. Ezekről bemutatom nektek a legjobb beállításokat, ide be fogom vágni. Itt a sniperé, itt az assault rifle-é. Egyébként ajánlom azt, hogy a kéket használ, vagy a kéket, hülyek már, a scar fajtát. Itt a sniperé, és itt a shotguné. Én ezeket használom, így használom, ezeket ajánlom egyébként loadoutba is használni. Ez a loadout lényegében. Ezt a loadoutot nagyon ajánlom, én ezt tudom használni. Következő. A medálok. A medálok. Mit is tudnak ezek? Pontosan ezek is pont most lettek lenörfölve. Na mindegy. Eddig ugye, mint a klipben is, ami be van vágva, látjátok, hogy 100 életig töltenek. Na most már nem. Egy medál, 50 élet, 2 medál, 60 élet, 3 medál, 70 élet, és gondolom, nekem ennyit volt élet. Ennyi medál volt összesen még nálam az update óta. Szóval, ja, ennyit tudok így most hirtelen a medálról. Ugye medálos kezdőhelyek vannak a pályán, bevágom ide még. A legunderratedebb az a Grand Glacier. Én mindig ide ugrok, mivel ez egy nagyon jó hely, elég kevesen jönnek ide általában. Mert elég sokan kiesik a buszútból, ezért buszútból, azért egyértelmű, hogy elég sokan ugranak ide. Már csak úgy poénból, meg így alapból, mert miért ne. Ugye, ami még megváltozott, ugye ez a Not Shield és a Medkit a híleket érinti. Most már tudsz mozgásodba hílelni, ami nagyon szuper, meg minden, csak ami nagyon fontos. Medkitnél és Not Shieldnél elmondandó, hogy ha abba hagyod, akkor eldobja, és amennyit felhílelt, annyit, amennyi maradt, azt ledobja, és már nem tud újra inni, tehát meg kell, várjatok, el kell dönteni, hogy mikor használod el ezeket. Ugye a tökéletes loadout az úgy van, hogy AR, shotgun, sniper. Második helyre heal és movement. Shockvévet, vagy ezt a grappling hook, mit tudom ennek mi a neve, ez az új kardszerű valami. Melyiket ajánlom? Én mindkettőt szoktam használni, amelyik éppen van. Melyiket épp találok. Oké. Mi jött még be mechanika? A játékban még bejött az úgynevezett falakra fel tudsz mászni mechanika, amit egyébként az előbb a klipben láthatatok, hogy így fel tudok mászni a falra. Tehát, hogy hosszan épített magas falra is simán fel lehet mászni. Bármi segítség nélkül, nem kell most már felépíteni, nem kell materiált pazarolni. Egyébként a mozgás miatt sokkal nehezebb számomra az építés, de már kezdtem megszokni, erre kiveszik és megcsinálják újra. Na mindegy. Mik azok az újítások, amik egyébként még nagyon fontosak? Ugye a ranked az egyértelmű, hogy resetelődött. Igen. Ugye az attachmentekhez még hozzátenném azt, hogy szürke fegyvereken nincs attachment, rare fegyvereken 1 lehet, kék fegyvereken 2 lehet, lila fegyvereken 3 lehet, és ugye a arany fegyvereken pedig 4 lehet. Oké, térjünk át a további játékmódokra, amik ebben a szezonban érkeztek meg.
kezdjük is. A legelső a Lego Fortnite volt, amihez én szerintem majd csinálok egy tutoriált, hogy kezd el, miket ajánlok. Ez kb. Olyan, nem tudom mikorra várható, majd látom, felveszem, nem tudom. Tehát ezért december 19 van, ez a videó december 19-én ki fog menni. Szóval egyébként igen, ez ki fog menni. Ezt majd meg tudjátok nézni. Mi az a Lego Fortnite? Minecraft. Minecraft legósan. Most ezzel lehet, nem teszek olyan jó szint felé, de szerintem de. Szerintem az a szomorú, hogy ez eléggé durván. Nagyobb, nehezebb a játék, mint a Minecraft, másabb az egész, de mindegy. Van benne survival és sandbox mód. Nagyon jó. Következő nap érkezett a Rocket Racing. A Rocket Racing szerintem egy nagyon fun dolog volt. Én nagyon élveztem, lehet hozzá szerezni egy ingyen skin, de erről majd külön később. Nagyon élveztem, szerintem egy iszonyat jó játékmód ez a Rocket Racing. Hát, nem tudom, nekem tetszik. Következő Fortnite Fesztivál. Egy kört mentem, hát én majdnem megöltem magam. Tehát, hogy én most így nyomogassam ezeket a gombokat. Én nem vagyok nagy ritmusjátékos, de én azt ott felejtettem el az első körbe. Mindegy. Oké. Tehát térjünk ki arra, hogy a Fortnite Fesztiválról nem tudok semmit mondani. Mert nem játszottam vele. Nem szeretem az ilyeneket. Várható voltam, hogy nem fogom szeretni, no mindegy. Mint tök jó, hogy rengeteg kap van, ugye már volt is egy kapos videóm. Térjünk rá az ingyen skinekre. Nézzük, hogy milyen ingyen skineket lehetett bezsebelni. Volt ez a Diamond Diva-ra hasonlító sárga skin, aminek Runaway Racer, igen, bevágom ide. Amihez ugye 50 szintet kellett lépni, hogy megszerezd. Egyébként az maga, hogy 50 szintet kell szerezni, szerintem az nem olyan vészes, főleg úgy, hogy előző szezonban már elkezdődött, egészen januárig tart ez a dolog. Nekem már megvan a skin, na mindegy. Következő ingyenes skin az a Lego Fortnite-tal érkezett, vagyis hát 2 skin érkezett a Lego Fortnite-tal. A Lego oldalán kellett regisztrálni, és így tudtad megszerezni ezt. Lerakom a linket a leírásba, vagy nem biztos, de lerakom a linket a leírásból, ezt meg tudjátok csinálni, össze tudjátok kötni. A következő szintén a Legóval érkezett egy Level Up Pack, az a Tazatai, azt hiszem, Lego Pack. Ez eléggé jó volt, én élveztem megcsinálgatni. Voltak benne azért nehezek köztek, na mindegy. Ez ugye mivel ingyenes volt, azért jó volt ezt is behúzni. Mi a többi skin? Mik azok, amik még jönnek? Vagy mik azok, amik már voltak? Tehát ez 5 skin. Hülye vagy beszélek már majmokat. Ugye ez 3 skin. Ugye? 3 skin. Igen. Ilyen megjött ugye a Rocket Racing, ezen belül, hogyha elérted a goldot, jött egy új skin, mi a neve? Azt meg nem mondom nektek. Bevágom ide. Egyébként a 2 Lego skint is majd be fogom vágni, mondjuk ide, a 2 Lego skint. Igen. Ugye így már jelenleg 4 ingyenes skinünk van, ami szerintem nagyon jó. A Winterfest miatt kaptunk még 2 ingyenes skint, ugye ezt a dobozost, ezt, és majd meg fogjuk kapni 12. napon, hétfőn, ezt a Bush Rangers előszkint. Szerintem ezek elég jók ezek a skinek, én fogom használni, elég valószínűen. Oké, melyik az az ingyenes skin, amiről nem beszéltem, mivel 7 ingyenes skinről volt szó. Izéről nem beszéltem nektek, srácok. Szerintem egy PS Plus-os, egy PS Plus-os skinről van szó, az nem más, mint hát a nevét meg nem mondom, de így néz ki. Nekem még megvan, egyébként nagyon szeretem használni ezt a skint. Nagyon csípom. Mint mondtam, a builderés számomra nehezebb ért, ezek az új játékmódok szerintem nem lettek olyan rosszak, kivéve a Fortnite Fesztivál. Hát így jelenleg a szezonról a véleményem, hogy 10/9 is fél. 10/9, 10/8. Battle Pass-em az nincs. Tehát, hogy így, az így nincs. Szomcsi vagyok. Amúgy nem. Amúgy nincs még, de majd lesz. Nem sokáig, ha bent lesz már a Starter Pack, amit egyébként bevágok nektek, így néz ki a Starter Pack is. Amit tudok következő szezonról, én ezt egy streamből láttam, hogy a következő szezon az ilyen mítosz, most már görög mitológiával lesz. Szóval egyébként én még szeretnék így boldog karácsonyt kívánni. Ja, ezt inkább nem, jó, ezt nem gondoltam komolyan. Oké, jó, ezt, jó, mindegy, ezt kivágjuk, oké. Ugye a jelenleg másik csatornánk, a VFK Crew-n kikerült egy új
2 új videó, amit ajánlok nektek megnézni, ha szeretitek a biciklis tartalmakat. Szóval, ja, én Dávid voltam. Ez volt a gyors talpaló, szóval sziasztok! Nézzétek ezt a csodálatos fájtot itt a végén.